Szabad ország jönni, egyedül táncolnék, de valaki suttog, s halkan lép felé. Simogat tömbettel, szerint nézéssel, mosolyog némán, s szirmat szól elé. Madaras táncom, jó, hogy még nekem. Polgártársaim, magyarok! Tudatom veletek, hogy a Duna völgyében csoda történt, nemzet született. Hálát adok az egyetlen és igazságot osztó Istennek, hogy megérhettem ezt a napot. Századok óta viaskodik a magyar költő a nemzethalál rémével, a nagy sírral, hol nemzet süllyed el. Századok óta vártuk a küldöttet, a nemzet megváltóját, aki visszarántja a magyart a sírpárkányáról és világosságra vezérli. Hiába vártunk, kétségbeesésünkben önmagunkat és nemzetünket marcangoltuk. A mellem verem, kis hitűek voltunk, mert íme a várt történelmi hős helyett egy ifjú nagy nemzet jelent meg az utcán, a barikádokon, a magyar sors, a magyar történelem véres mezején. Soha a történelem folyamán nem volt még ennyire egy test, egy lélek ez a nemzet. Ott a barikádokon, a pesti utcán, véres nemzeti zászlók alatt tudta mindenki, hogy mi a feladata. Nem kellett parancsszó, nem kellett biztatás, ha valaki elesett, öten nyomultak a helyébe. Ugyanúgy összeforva egy testként, egy lélekként kell őriznünk a forradalom vívmányait, és egy csipetnyit sem szabad elalkudnunk a magyar forradalom igazából. Zöld el, magyar! Mondd ki a szót! Itt felégni nem lehet! Az ifjúság a célszíve, a forróságtól megreszett. Döntsd el, magyar! Döntsd el, diák! És fogjuk lánccal a kezünk! Döntsd el, hitt értelomban, velünk jössz el! Vagy ellenünk? Thank you.
Kedves barátom, arra kértél, hogy írjak neked arról, miként látom az eseményeket, és miként mérlegelem az elmúlt napokat. Mit írjak? Elmondjam, hogy annyi halált láttam az elmúlt napokban, s lélekben annyiszor meghaltam magam is, és támadtam fel újra, hogy magam sem tudom hányszor. Egyet tudok. Magyar vagyok. Ez az egyetlen biztos, erős tudatom. Magyar, aki halálos és magasan izzó napokban százszor is összeomolhat itt, de százegyszer is feláll, mert dolog vár rá itt, kötelesség, elalkuthatatlan hivatás. Dolga a becsületes és igazbetű, kötelessége népe és nemzete, s hivatása, éberség és tisztánlátás. Mert nem szabad még egyszer csalódni. Vigyázzunk, mi a bukod, hogy a félforradalmak népe voltunk. Dicsérni tudtunk harcolni, dicsérni tudtunk meghalni is, de a termést még sohasem tudtuk félig sem betakarítani. Félig? Talán tizedéig sem. Hát meg kell újulnunk, egész forradalmárokká kell születnünk a mögöttünk elmúlt napok harcainak özönyi véréből, olyan forradalmárokká, akik nem csak dicsően harcolnak és dicsően esnek el, hanem okosan és józan fejjel végig jelen vannak a cselekvésben, és kemény és szoros fenntűbe fonják nem csak a dicsőséget, hanem azt is, amiért harcoltak. Az eredményeket. Nehogy megint ellopják tőlünk, elpolitizálják, elhazudják. Vigyázzatok! Ébren kell lennünk, s a legkisebb eredményre is úgy vigyáznunk, mint a szemünk világára. Ezt üzenem neked, s valamennyi ötödnek. Egy tánc, és a börtönöm magányon reményen áll. Úszik egy fehér bolygó. De már szóltak a híres, az ágyú, mond az életünk értelme más, és mi mindent képülönbe gyűjtünk. De már nem ment az elindulás, már csak csendesen nézik a tévét, ahol ragyog egy másik világ, és ők nem kérik senkit se számon az elrabolt évek sorát. Pedig semmiért vesztek el álmok, mint az álmokban hagyott ruhák. Volt egy tánc, s néha elhitték, lesz folytatás. Mai naptól 1989. október 23-ától országunk államformája és neve Magyar Köztársaság. Ne feledd a tért, ahol elestek ők. A földet se feledd, bárhol hultak el ők, fajtánk hűfiai. Az a föld szent ügy hős helye lett.
mert hol tiszta ügyért, s így lám te miattad, érted is, hultak el ők. Terül az bárhol a föld, rejtelmesen egy terület. Úgy az övék, hogy már a tied.